Na cső! Merkelős érték kapni. Ami az a neve, hogy valami UFC izé. Szabom megjegyezni, pedig nem. Minden alkalommal. Kaszomat már. Na, jó. Na. Szóval. Nem kampány, meg mi a faszom, mert ezek szarok. Ilyen tornament módot, vagy mi a faszom ez? Szunkambar. Tovább például legyen jó legyen Tim Sylvia, Claire és Gary Goodridge, vagy nem, legyen az, szóval az. Jó van az, na. Legyen ez, és legyen ennek az ellenfele ez. Így, Victor Belfort ellen Tito Ortiz, aztán legyen még, mondjuk Pete Sprett ellen Chuck Ledo, nyomjuk. Ok. Na. Szétszedjük a Fordot. Kettessel vagyok. Jó, tudni. Na mindegy. Jó, én is a félkettes kortólát vettem a kezembe. Na mindegy most már. Szítjak a mappafáját. Gudgeri, valahol. Ja. Így elfelejtettem, és utána itt x-száttal. Here we go, gentlemen. Are you ready? Are you ready? Let's get it off! Igen, kör, X rúgás, háromszög, kocka, meg ilyen, mi az már, tés, anyósod már. Na, még azért megvannak a kombók, meghoz, akkor is. Befosok. Nem! Anyád, allala! A kurva büdös getis anyád. Kurva nigger anyádat. Bazd meg! Egyszer akarom meg az orrom, és akkor is lejössz a kurva geti. Most már összefosod magam. Igaz. Jó, nem érdekel ez a fasz. Szépen az összes mocskot. Tim Sylvia nem kell de... Van szív... Na, ezt a kínai meg tuti céljel velem ezt a mocskos köcsög. Rajtmári, nyomorék, kurva, gecis, kínai. Uno, ez zero lesz mindjárt. Unoból leépítem zéróba, bazd meg. Na, befosom. Nem érdekes. Jó van, csak hagyj verjem már szét a fejét. Na. Here we go. Are you ready? Jó van, nekem jó fecském. Let's get it on, guys! Dick. Na, anyádat. Tudod mikor, te fasz? Te faszom. Anyádat. De hogy nem? Anyósod. Szökte itt tette vagy a anyósodat aztán. Nézd, kurva. Meghalsz! Mondom, hogy meghalsz. Nem érti meg. Nem érti, hanem... Na, ez az. Kitől a kurva jakad anyádat, azt a te. A dögöljé meg ez az megdögöl. Na.
Miro, meg oda teleportált. Na. Ilyen tudom, hogy én jösszem, az meg. Na. Érted, meghalt a csávó, de azért még ott volt. Mindig. Viktor Belfort. Szétcsapom Tito. Zénó. Nem, Tito Ortiz. Jó. Tito Zénó. Jaj. Tito Ortiz széjjel. Csapom a picsába. Jó, van, nem érdekel. Ez se. Na, remélem hallom. Jó van. Are you ready? Are you ready? De nem is az, hogy fájt vagy valami, ne, let's get on, ha. Mondja, fogyatékos. House is the ide a játék. Mit a kivédeni, de közben meg izé. Kussoljál már, vázd meg, na. Most már bekussolsz. Járok a kasába. Jó van már, na, nem nyugtass be, csá, bugyibíró. Bugyibíró, van, én is tudok beszélni. 7,5 percnél tartom pontosan most. És hát, bocs, hát egy volt. Na most szétcsapom. Főleg, hogy box. Os. Yeah. Én nem igazabban is kickboxolok. Igen. Jó van. Na. Jó van, tudjuk csak ide, szétcsapjuk a szájat. Jaj. Na most már ezt szétcsapom, aztán kicsit megállítom oda. Nem? Szétcsapom az összeset. Úgy, ahogy van. Jó van, nem érdekel. Jó van, nem érdekel, let's get on már. De fuss már, Istenem. Mi? Azért is. Anyádat. Meg csecsen, meg csecsen. Most meg... Ez az! Mi van? Ilyen csináljatok, Geci. Mi van? Ja. Köszönj! Na. Jó van. Na, tudtam én, hogy én győztem. Ne! Ahogy van. Sonic áterre. Ja, jó van, semmi. Azt hittem kosos a tévé, de közben meg nem. What? Lol. Kamerában nagyon pocsik feje volt az izének. Jerrynek. Ilyen fehér haja volt. Jó, már igen, nem tudsz. Igen, jaj. Eljön, jó. Tudod beszélni. Alright. Here we go. Are you ready? Are you ready? Let's get it on! Dick. Előbb mondta, mint hogy ezért csapott. De fuss már neki, te fasz! Fuss már neki! A kurva anyád, most már. Befosok. Nem győző lesz, kurva anyád. De hogy nem? De buzi nigger. Nigger vagyok, azt legyőzlek. Mi? Majd eszek! Anyósod, meghalsz! Nem! Hogy? Dick. Na, most már elég. De hogy nem? Na. Durva. Na, még egy itt. Mi a... Meg akkor is. Nem érti. Én széjjel töltem a nyakát. Na. Vagy ebben kidőlt.
Mondtam én, hogy megbosszulom. Na, mindjárt 15 percnél tartunk. Vagy már 10 percig tartunk. És 15 percet töltöttek fel. Úgyhogy csúnyán. Még a szétcsapom. Ja, ez lesz szép és ez lesz én. Na, jó, így. Jó, már értem, na. Én most a kickboxossal vagyok. Szétcsapom be a fortot. Uaj, de szar. Na. Az én. Szerintem egy évre idősebb ez az. Nem a szíjjel csaplak azért, mert egy évre idősebb vagy, mint én, a szétcsaplak le. Na. Ez az! Most meghoz! Mi a? Ő is! What? Nem. No. Meg a... Tudod mikor? Na most! Nem, de. What? What? De már mit tüzelek? Na végre! Na. Újjál meg. Na, nem adod befele, na. Toljan ki már a körül, most már nem igaz, már tenni lesz. Jó van, én győztem. Jó van, én győztem, tudjuk. Jó, nem is fogja a kezét, de az... mondjuk. Na. Sali Pátára kickboxossal lesz, kickbox. Kickboxos, jó. Igen, úgy csomag, meg tudjuk, széjjel verem a pakáját, úgyis nem tudok mindegy, már adják meg most hajrá a picsába. Na. Na, figyeljétek. Figyelj. Majd a bíró nevét figyel, ráj. Ez kemény lesz. Jó van. Jó van. Igen, ezt fogom szétvenni a picsába. Jó van. Örüljél, amíg tudsz. Nem vagy kort, szív, csapom a pavára. Na. Dick. Jól látszanak a tetkók. Majd újra festessük. Jó van bá. Pittsburgh, oh yeah. Ez az. Big John McCarthy, az ami alatt ezek a Big. Jó. Na, tovább. Na. Meghosszkacsi. Bizony, let's get on. Ha még jó. Anyom, ezt én akartam. Nem. No. Hát de mi a fasz nem is rájötnék? Mi a faszom? Na ez az. Most megvan. Most fullos. Mi a... Nem. Beszarok. Akkora, ennek igaz. Nem baj. Csak már akkor is vagyok a király. Jó van. Én győztem akkor. Nem érdekel. Oké. Na. Úgy szépen. Jól.
Abba. Na cső.